Kusán birodalom, a selyemút. A Kusán birodalom időszámítás után, tehát Krisztus után 30-tól 375-ig az ókori Közép-Ázsia egyik legjelentősebb hatalma volt, amely a mai Afganisztán, Pakisztán, Észak-India, Kelet-Irán, Tadzsikisztán, Üzbegisztán és Nepál egyes részeit foglalta magába. A kusánok, a jüecsziek, vagy máshogy jüeszi, egy eredetileg észak-nyugat kínai eredetű, indo-európai nomád nép egyik ágából származtak. Eredet és terjeszkedés. A kusánok elődjei a jüecsik voltak, akik a kínai Gansú tartományból vándoroltak ki, majd Baktriába, ma Észak-Kelet-Afganisztán és Tadzsikisztán telepedtek le. A birodalom első uralkodója Kujula Kadphises volt, aki egyesítette a jüecsiket, kiűzte a szkítákat, majd elfoglalta Gandhárát, a Kabul völgyét, és fokozatosan bevonult az Indus és a Ganges medencéjébe. Legjelentősebb terjeszkedésük Kansiska uralma alatt történt, aki a birodalom csúcsát két fővárosból, Purushapura, a mai Pesavan, és Mathura irányította a hatalmas területet. Megjegyzés: az első eset, egy birodalomnak két fővárosa van. A civilizációnak minden birodalmának egy fővárosa volt, és van, és talán lesz. Politika és közigazgatási rendszer. A kusán birodalmat satrapiákra, provinciákra osztották. Élükön satrapák és nagy satrapák álltak. A közigazgatásban egyszerre érvényesült a központosított irányítás és a helyi autonómia. Az uralkodók Devaputra, tehát ezek Isten fiát jelentik, címet is viselték, utalva az isteni legitimitásukra. Vallás és kultúra. Kusán birodalom vallási szinkretizmus képviselt. Területén hódoltak a buddhizmusnak, a hinduizmusnak, a zoroasztriatizmusnak, sőt a görög és a római istenek is szerepeltek érmékeiken. Kaniska különösen támogatta a buddhizmust. Az ő uralma alatt került sor 4. buddhista zsinatra, valamint jelentős szerepet játszott Mahájára buddhizmus terjeszkedésében, Közép-Ázsiában és Kínában. Grandhára művészet. A Grandhára művészet kivirágzása is ehhez az időszakhoz köthető. A buddhista művészetben hellenisztikus és indiai elemek ötvöződtek. Érmeiken és hivatalos felirataikon a görög ABC-t és később a baktria írást alkalmazták. Gazdaság és jelentőség. A kusán birodalom a selyemút egyik legfőbb közvetítője volt. Élénk kereskedelmi, diplomáciai és kulturális kapcsolatokkal a hankori Kína és a római birodalom között. Különösen fejlett volt a városi élet, virágzottak a kézműipari, pénzverés, ami elősegítette a birodalom gazdasági erejét. Hanyatlás és örökség. A birodalom a 3. századtól kezdve fokozatosan ketté szakadt, majd a Sassanida, illetve Gupta hódítások hatására elvesztette jelentőségét. Kulturális és művészeti öröksége, különösen a buddhizmus, a Gandhára művészet és a vallási szinkretizmus tartós hatást gyakorolt Közép- és Dél-Ázsiára. A kusán birodalom tehát egy közvetítő civilizáció volt Kelet és Nyugat között, amelynek gazdasági, kulturális és vallási öröksége kiemelkedő az ókori világ történelmében. Értelmezés. A legfontosabb, amiről senki se beszél, a selyemút nem csak egy szó, hanem maga a kusán birodalom volt.
Képzeljetek el egy autópályát. A kereskedők nem csak vakvilágba mentek, Kusán birodalom megépítette az útvonalat, pihenőket épített a karavánoknak, ahol az utazók feltöltötték készleteiket, az állatokat pihentették, ha kellett, gyógyítók segédkeztek a nagyobb pihenő telepeken. Az utak megtételéhez kísérők voltak, akik tudták, hogy merre kell menni. Több útvonal volt párhuzamosan pihenőkkel, és azt választották a kísérők, ami ideális volt a karaván összetételéhez, ami a karaván mérete, állatösszetétele szabott meg. Az útvonalak mentén katonai járőrök járőröztek, és a kívülállóknak nem volt tudomása, hogy merre vannak. Így kiszámíthatatlan volt a jelenlétük. A Kusán birodalom szépen meg is kereste magát ebből, amire a nyugaton a római birodalom átsingózott, keleten meg a kínai birodalom vágyakozott. Így a Kusán birodalom a két birodalom satuba szorításában küzdött, és több mint 300 évet ki is tartott. A római és a kínai birodalom is csak elvenni akart a haszonból, ami a kereskedésből nyert a Kusán birodalom. Maguk nem akartak az útvonalak üzemeltetésében részt venni. A Kusán lakosság teljesen felvilágosult volt. A karavánok nagyon sok országból valók voltak, így tisztában kellett lennünk a nemzetek szokásaival, nyelveivel, hiedelmeikkel, pénzeikkel, értékeivel, vallásaikkal. Teljes rálátásuk volt az akkori világra és a benne élőkre. Ezt mind befogadták és alkalmazták. Ez is látszik a selyemút sikerességében. A selyemút másik fontos része, hogy a kultúrát és a látásmódot közvetítette a birodalmak között. Ezzel egy szintre emelve a birodalmakat és azok vezetőinek vagy elitjének ismereteit a világról, és egymáshoz való viszonyaikról. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!